Tavaly újították fel Tolnamözsön ezt a több mint 165 éves útmenti kőkeresztet. A beruházáshoz a miniszterelnökség pályázaton nyert forrást a helyi német nemzetiségi klub. Megerősödött bennem az, hogy ezt a keresztet én már évek óta nézegetem, és hát úgy nem találtam meg igazándiból a forrást rá, és itt van a lehetőség, ezt meg kell ragadni. A munkálatokra 180 ezer forintot költhettek a mözsi német közösség tagjai. Ennyi forrás érkezett hozzájuk a központi pályázati rendszernek köszönhetően, amelynek részeként 2020 és 21-ben több száz hasonló helyreállítási munka valósult meg országszerte. Ezeknek a megmentése szükségessé vált, és ahol nemzetiségi önkormányzatok vannak, ott ők pályázhattak mindezért. Az elmúlt években is több száz kereszt újulhatott meg. A program idén is folytatódik. A kőkeresztek felújítására és állítására közel 4,5 milliárd forint áll rendelkezésre 2022-ben. 110 keresztet tudunk megújítani, több mint 240 millió forintból. Én hiszem azt, hogy ez is a megmaradás szolgálja, ez is azt szolgálja, hogy a gyökereink, a múltunk mennyire fontos, és persze ami üzenete a világnak, hogy a kereszténység is, mint hit, mint vallás, mint kultúra teremtő, mennyire fontos abban a tekintetben, hogy megmaradjunk ebben a térségben. A pályázatokat nemzetiségi önkormányzatok nyújthatják be a miniszterelnökség egyházi és civil kapcsolatokért felelős államtitkárságához.